gyere, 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 gyere! Gyere, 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 gyere! Na! Ez micsoda! Még anyám! Bazd meg! Még most láttam, mi van! Látod, hogy fényen megvett előtted a biciklit, amire vágtál. Látod? Na bazd meg! Na jó, most meg kiakadva! Hát a penge nem ad jöhet, látod? Baszd ki! És menjünk tovább. Ezen túl így fog finoman veszezni. Hát ezek amit forgatni. Na ez igen. Ha bassz meg. Ilyen, hogy kell még rodásolni. De lepődj meg már egyszer, lepődj meg! Azt most már beöltötted a bokáját. Na, akkor jó volt ez az út, vagy nem volt jó? A kocsidat láttad? Láttam, mondom, nézzél ott egy olyan kocsit, és mondom, de még ilyen bicikli tartó is van rajta, mondom, milyen furcsa. Látom, ninja, mondom, ez ide. Láttam Zoltit ott lehet megállni, mondom, itt van Androidnál, de ismerem az a klienség, mondom, ott vagy hű, bazd meg! Na most már jó az az út? Már Jól néz ki rajta a WC papír. miatt szenvedtünk el. Azt a kurva minden itt még máma. Olyan, mint a Hát ti bolondok vagytok te! Olyan mondom. Hát mindenkinek dolga volt ma. nekem ez egyik fáj a fejem. De tegnap előtt is. Már 3 hete dolgom van mindenki.